Sziasztok, ma egy szombati nap van, és jelenleg 9 óra. A mai vlog egy picit más lesz, mint amit megszokhattatok tőlem, ugyanis ez ma inkább csak rólam fog szólni, és kevésbé a gyerekekről meg a családról. Ma ugyanis fodrászhoz megyek, ami azért nagy szó, mert én évente kétszer járok fodrászhoz, tehát nagyon ritkán. Legutóbb akkor voltam, amikor Nimród megszületett, azaz fél évvel ezelőtt. Valószínűleg egyébként ezért is nő olyan jól a hajam, mert sose vágatok belőle, pedig néha nem ártana az aljából. Hát most majd lehet, hogy vágatok egy picit. De minden esetre most 9 óra, 10-re megyek, gyalog fogok menni, körülbelül 15 perc séta lesz, és már nagyon várom, mert ilyen tök jó, kicsit hűvöskés idő van, de süt a nap, és ilyenkor olyan jól esik, ugye az ember így reggel még egy picit energikusabb. Úgyhogy ilyen 3-4-10-kor fogok elindulni. Sophie, ő játszik, a férjem zuhanyozik, Nimród alszik, és hát mondtam neki, hogy úgy készüljön, hogy én szerintem ilyen dél egy előtt nem fogok hazaérni, úgyhogy hát most egyedül lesz a gyerekekkel egy pár órát, remélem, hogy túlélik. És emellett utazunk vidékre anyukámékhoz, úgyhogy össze is kell pakolni. Én nekem ugye most még van egy 3-4 órám indulásig, úgyhogy én már most elkezdek pakolni, bár szerintem majd csak ilyen 2-3 körül fogunk elindulni, hogyha felébrednek az délutáni alvásból a srácok. Azért, hogy Sophie még pizsamában van, egyébként mutatom. Te mit csinálsz, Sophie? Figyelj, az alsó szomszéd szerintem nem örül ennek, kicsim. Halló! Hello! Hello! Ott vagy? A vágó, egy gyerekek is. Igen? A kakuk, a gyereszti. Nem mondd már. A kakuk, a gyerekes. Jól van. Táncolsz? Érdekes tánc. Na hát, így vagyunk. Megyek pakolni. Na, elindultam. A sex shop megint befigyel. 3:40 van. Lehet, hogy kicsit túl vastag kabátot vettem fel, mert egyébként nincs hideg, bár az órám szerint 18 fok van. Úgyhogy hát hamarosan nagy változások lesznek. Nagyon jó vagyok, mert megérkeztem idő előtt, és nem késtem el. Ami nálam nagy szó, mert amióta gyerekeim vannak, állandóan elkések mindenhonnan. Szóval itt vagyok, 10 óra lesz pár perc múlva, és a terv az, hogy valami balayage ombre lesz ismét, tehát hasonló az előzőhöz, csak most szeretnék benne több szőkét. Úgyhogy én már elfoglaltam a helyem, és szerintem nem sokára kezdünk, de majd picit így a folyamatokat majd megörökítem, és majd látjátok. Na, ez most egy nagyon előnyös felvétel lesz rólam. Félkész állapotban vagyunk. Inkább nem is nyúlok hozzá. Most már rajta van a szőke és a barna festék, úgyhogy most dolgoznak a festékek, aztán lemossuk, és hát meglátjuk, hogy milyen lesz. Egy picit fogunk vágni a végéből. Lehet, hogy fogunk, még nem biztos, még nem döntöttem el. De lehet, hogy fogunk egy maximum 2 centit. Már nagyon kíváncsi vagyok, milyen lesz. Na, készen vagyunk. Hát amit látjátok, egy nagyon picit világosabb lett. Van benne szőke is, meg barna is, illetve egy nagyon picit vágtunk az aljába. Kicsit messzebb állok, hogy látszódjon. És hát nekem nagyon tetszik. Én egyébként voltam sokáig nagyon szőke, de nem leszek teljesen szőke. De ez most ilyen lett, és szerintem egy darabig ilyen is marad. Majd fél év múlva jövök megint fodrászhoz.
Na, azt hiszem, hogy akkor ennyi fért a mai videóba. Ez most nem családi vlog lett, hanem fodrászolós vlog. Én abszolút elégedett vagyok, és nagyon tetszik. Most megyek, veszek pelenkát, frissen fodrászolt hajjal. Egyébként ilyenkor mindig kicsit úgy érzem magam, mintha itt sokkal menőbb lennék, mint mikor érkeztem. Úgyhogy most megyek haza, pakolunk, aztán megyünk vidékre. Most búcsúzom, ha tetszett a fodrászolós vlog, akkor lájkoljatok. Megtaláltok a Facebookon, az Instagramon, a Pinteresten és a Snapchaten is. Hamarosan ismét jelentkezem. Addig is vigyázzatok magatokra, puszilok mindenkit, sziasztok!